A folyamatos fejlődés és fejlesztés, az innovatív gondolkodás, ez jellemzi a Lakics Gépgyártó Kft-t. Az 1985-ben alapított egykori kisvállalkozás már a kaposvári és komlói telephelyén 250 főt foglalkoztató vállalattá fejlődött. Dinamikus növekedése mellett mindig megtartotta a családi vállalkozás jellegét. Érzésem szerint a legnagyobb szerepe ebben az volt, hogy én szeretem a vasat, és egész életemben ez így volt, és a vas is szeret engem. Tehát ezért én azt csinálok belőle, amit akarok. Akarom gombostűt, akarom biciklitengelyt, akarom generátort. A vállalkozás fő értékeit a magas színvonalú forgácsoló géppark mellett a jól képzett szakemberek képezik. A Lakics Gépgyártó Kft. Bonyolult hegesztett acélszerkezetek gyártásával foglalkozik. Azon belül is van egy specifikus profilunk, ez a nagyméretű motor- és generátorházaknak a gyártása. Az egyszerű táblalemez feldolgozástól a megmunkáláson át szinte minden munkafolyamatot saját telephelyükön végeznek, ezzel biztosítva a pontos és kifogástalan gyártást. A mindig változó vevői igények a céget arra ösztönzik, hogy gyártási technológiájukat, az emberi erőforrás gazdálkodásukat folyamatosan fejlesszék. A termékkör, amit gyártunk, alapvetően szélerőművek alkatrészeiként kerül felhasználásra. Ez az a piac, ami az elmúlt években is nagyon dinamikusan növekedett, és hasonló dinamikus növekedés elé néz a következő időszakra is. A Lakics Gépgyártó Kft. Érzékenyen és gyorsan reagál a piaci változásokra, ezzel jól használja ki az ebben rejlő lehetőségeket. Emellett az innováció, a technológiai fejlesztések a cégen belül is állandó kihívásokat jelentenek. Ennek a dinamizmusnak köszönhetően a legnagyobb vevőik között olyan cégek vannak, mint a német Siemens, a svájci-svéd ABB vagy a dán Vestas. A jövő és annak szakmai kihívásai, mint a megújuló energia a gépiparban, újabb dinamikus fejlődést és további tudatos fejlesztést jelent a Lakics Gépgyártó Kft. Számára.